az ifjúsági fellépések során, illetve az olyan fellépések során, ahol más jellegű közönség van, mi a benyomásod, hogy a fiatalabb vagy az idősebb korosztály a nyitottabb a vicceidre? Hát elméletileg ugye a fiatalabbaknak rugalmasabb az agyuk, és akkor úgy nyitottabbak is, ezt bátran állíthatom. Sok esetben viszont elég elszabadultak. Tegnap egy fesztiválon léptem föl, és hát így egészen kora délután rettenetesen be voltak baszcsizva, hogy Kis Ádámot idézzem, a kemény. Tehát olyankor nehéz gondolatokat átjuttatni az éteren keresztül. Hát vagy felveszed a fordulatot, és lemész az őszintjükre, vagy pedig megpróbálod elűzni a színpad elől azokat, akik miatt, mondjuk akik nincsenek olyan gátlástalan állapotban, hogy azok jobban élvezzék. Én az utóbbit választottam, tegnap sikerült. Hogyan kerültél bele ebbe a Duma Színház milliójébe? Én alapító tagja vagyok, tehát így, de én már ezt nagyon régóta csinálom, és Litkai Gergő kollégámmal már nagyon régóta dolgozunk együtt, és amikor őt megkeresték azok, akik kitalálták, hogy ilyet kellene csinálni, ő egyből szólt, hogy végre van egy ilyen lehetőség, hogy nem csak a Recski óvodában mész el fellépni, hanem lesz egy olyan színház, ahova vélhetően azért jönnek az emberek, ami ott a produkció, és az nekünk egy nagyon nagy szakmai segítség tulajdonképpen. Mert egy ilyen Recski óvodában nem mehetsz úgy, hogy na most kipróbálom, hogy vajon ezt mennyire érti a közönség, oda úgy kell menni, hogy fix megbaszod őket, tehát nincs játék, hogy vajon sikerül vagy nem, mert akkor ott a szívlapáttal agyonütnek. És a családod hogyan viszonyul az állandó fellépésekhez és az utazgatáshoz? Hát örülnek, hogy nem nekik kell állandóan utazgatni és fellépni, de egyébként teljesen normális a családi megítélése a dolognak. Sőt, a nagyobbik lányom már írt is kabaré jelenetet a Kovács András Péterrel közösen, meg szeretik nagyon ezeket a burikat, tehát van egy saját fesztiválunk, ami a Duma Völgy Humor Várfasz, tudja mi az pontosan. Oda nagyon szeretnek jönni, mert hát elég jó társaság ez, akik vagyunk. Tehát a többiek is nagyon jó csávok. Hatázászok, köszönjük szépen. Nagyon szívesen.